Sziasztok! 2025-ös évre készítettem egy kirakást, és úgy készítem, hogy negyed évente kérek egy fő energiát, amit itt láthatok, és aztán havonta is kérek egy-egy energiát, hogy hogyan lesz, és mint láthatjátok, jegyenként készítem el, de ez nem csak a napjegyet jelenti, hanem a holdjegyet, aszcendenst és a legerősebb bolygót is jelenti, illetve kinél mi az, ami még nagyon erős a Radix képletében. Érdemes a horoszkópban kicsit jobban elmélyedni, már úgy értem, hogy jobban elmélyedni, hogy legalább ezeket a fő bolygóknak a jegyeit, házhelyzeteit megvizsgálni, mert például az aszcendens azt mutatja meg, hogy ki vagy te valójában kívülről. A napjegyed az csak arról beszél, hogy tulajdonképpen milyen más szemszögből ki vagy te. Tehát egyik is te vagy, másik is te vagy. Ha csak a napjegyet nézed, akkor csak a töredékét tudod meg magadról. Ha az aszcendensed nézed, akkor már sok mindent tudsz. A holdjegyeddel már sok mindent, olyan információt kapsz, hogy a lelked milyen, és akkor ez már 3 tényező, és a legerősebb bolygó, vagy még ilyen 4., ami így fontos lehet, ami lehet például holdcsomópont, de bármilyen más dolog is, az pedig még finomít abban, hogy mire számíthatsz a következő évben, úgyhogy érdemes több jegyet is megnézni, hogy valódi képet kapjál arról, hogy mire számíthatsz, mi történhet veled a következő évben, azért, hogy felkészülten várd. Tehát majd esetleg, ha úgy jön, akkor mondom közben, hogy ezt hogy lehetne például kivédeni. De kezdjünk is neki, tehát a kósjegyeknek 2025-ös évre, első negyedévre kijött a Kelyhek királynője. Én tulajdonképpen ezzel így teljesen kiegyezem, mert a Kelyhek királynője, ő az érzelmes királynő, aki nagyon jól tudja kezelni az érzéseit, aki uralja az érzéseit tulajdonképpen, aki úgy tud kedves lenni, hogy közben erőt is tud gyakorolni, aki úgy tudja irányítani az életét, hogy közben nagyon lágy és szelíd is tud lenni. A Kelyhek királynője az a női principiumot megtestesítő személy, akivé hát tulajdonképpen minden nőnek született nő válni szeretne, mert ő az, aki a befogadó minőséget maximális szinten képviseli. Tehát ő az első negyedévre ez az érzelmi kiteljesedett állapot az, ami a kósjegyűek számára megnyilvánul, és akkor lássuk, hogy január hónapra kijött a kardok hetese. Ami nem túl jó, ha csak így magában nézzük, mert a kardok hetese az azt jelenti, hogy olyan dolgok történhetnek, olyan dolgok jöhetnek az életedbe, ami nem teljesen tiszta. Lehet benne hazugság, lehet benne családság, becsapás, tehát azokat a dolgokat, amik így érkeznek feléd, érdemes lehet érzelmi oldalról megközelíteni, és itt jó, hogyha látjuk mögötte
a negyedévnek az energiáját, ahol a Kejhek királynője jött ki, mert a kardok hetese az egy nagyon logikus megközelítése minden helyzetnek, viszont a Kejhek királynője, mint háttér információ azt mutatja, hogy bármennyire is egy hétköznapi és logikusan átgondolható helyzetről van szó, érdemes azt érzelmileg is megnézni, érdemes abba érzelmek szempontjából is arra ránézni, és ha a kettőben megtalálod azt, hogy jó, akkor az már nagyobb biztonságot fog számodra adni. Tehát itt ez a januárra vonatkozó tanács, hogy figyelj oda, hogy ne csak észszel döntsél, főleg, hogyha nem is látod azt, hogy ebbe lehetőség van arra, hogy becsapjanak téged, például egy olyan szituációba, akkor legyen ott mögötte az érzelem, hogy mit érzel, hogy pozitívat érzel, jól érzed magad, hogyha erre gondolsz, hogy például az esemény bekövetkezik, ha igen, akkor nyugodtan menj bele. De ha nem, hogyha belül szól a kis ördög benned, az a konga, a harang a fejedbe, hogy ojoj, állj meg, mert itt valami nem tiszta, akkor arra nagyon érdemes odafigyelni. A második hónapra, tehát februárra kijött a halál, ami egy nagyon nagy átalakulást jelent. És mivel a Kejhek királynője van a háttér energiában, ezért valószínűleg nagy szerepe lesz annak, hogy az érzéseidre hallgass. Nagy szerepe lesz annak, hogy a befogadást, az érzelmek befogadását, azt arra képes legyél, azt meg tud valósítani. Én a halálban itt, mint átalakulásban ezt a fajta átalakulást érzékelem, tehát ez az érzelmi hozzáállás, a dolgoknak az érzelmi hozzáállása, hogy képes leszel arra, hogy olyan módon közelítsd meg ezt a dolgot, hogy a Kejhek királynője az érvényre juttassa az ő magasfokú érzelmi intelligenciáját. Szóval a február az nagy lehetőséget tartogat számodra. A március kardok 9-ese nem egy jó lap, a kardok 9-ese, mert ugye álmatlan éjszakákat jelent, rossz közérzetet jelent, de februárban történik valami nagy változás az életedben, valami nagyon pozitív változás, aminek hatására átalakul az életednek egy bizonyos része, ahol képes vagy megélni az érzéseknek a maximumát, a magas fokát, és ez segítségedre lehet majd márciusban azon az életterületen, ahol ezt a negatív dolgokat tapasztalod meg. És ha másképp nem, akkor úgy lesz lehetőséged annak a érzelmi dolognak, a Kejhek királynőjének energiájának az igénybevételére, hogy ránézel arra a területre, hogy hát lehet, hogy ez itt rossz, de a másik azért csak jó, és jól működik, és nagyon szép. Úgyhogy ez egy bíztatóként van ott a háttérben, itt ebben az esetben márciusban a Kejhek királynője. Hát nézzük a következő negyedévet háttér energiaként. A Kejhek 5-öse, mint a csalódás lapja, hát azt már nem annyira örvendetes ez az egész, és lehetséges, hogy ebből a kardok 9-es márciusi energiából ered, vagy annak egy következménye lesz, ha nem tudod megfelelően kezelni, mert minden rajtunk múlik,
hogy hogyan éljük meg. És ha meghallgatod ezt az előrejelzést, hogy a Kardok 9-esét márciusban kezeld azzal a Kejhek királynője energiával, ami ott még nagyon támogat, nagyon segít, akkor ezt a második negyedévnek a csalódás energiáját nagyon tudod tompítani, nagyon tudod enyhíteni, és lehet, hogy nem mind a 3 hónapra, hanem csak mondjuk áprilisba érzékeled majd a hatását. Különösen, hogy látom, hogy mik vannak a következő hónapokban, tehát itt nagy esélye lesz annak, hogy képes leszel márciusban ezt a Kardok 9-es álmatlan éjszakák, rossz közérzet, sírós állapotokat úgy feldolgozni, hogy ne tartson túl soká, még akkor sem, hogyha áprilisban a Kejhek hetese jön. Még akkor is, hogy ez a Kejhek hetese itt az illúziót jelenti a számomra, tehát, hogy te olyan dolgokat képzelsz magad elé, ami hát nem biztos, hogy igaz. Amit én tanácsoltam is neked a márciusban, hogy vedd igénybe a Kejhek királynője energiáját, itt meg is jelenik illúzióként áprilisban, de ez valójában segít számodra olyan értelemben, hogy át tudj lépni azon a negatív energián, azon a negatív dolgon, ami miatt itt a márciusban a Kardok 9-ese bekövetkezik. Tehát, hogy ez olyan könnyítés az életedben, ami jót fog tenni. Mert májusra megérkezik a kiegyenlítődés lapja, ami viszont egy nagyon pozitív, nagyon szuper jó lap, tehát ott helyre billennek a dolgok, ha egy kicsit önbecsapásos technikát alkalmazol, tehát hogy pozitívabbnak láttatod magad előtt az életet, mint amilyen valójában mutat. Ez hozzásegít ahhoz, hogy májusra helyreálljanak benned az energiák, és onnantól kezdve ez azt jelenti, hogy helyén tudod kezelni a dolgokat, és nem csúszol bele ebbe a csalódás energiába. Különösen, hogy júniusban a Kejhek 6-osa érkezik, júniusra, ami a múltnak a előkerülését mutatja, tehát valaki, vagy valami, vagy egy esemény, vagy egy személy a múltból bevágtat az életedbe, és tulajdonképpen lehetséges, hogy ennek a kiegyenlítődésnek a hatására, tehát hogy te ott magaddal rendbe kerülsz, magaddal összhangba kerülsz, és ennek az energiáját megérezve valaki a múltból visszatérhet hozzád, akiről talán már te le is mondtál, olyan személy is lehet, akivel kapcsolatban reményeid voltak a múltban, de most beteljesedhetnek ezek a remények. Mondom ezt azért, mert a harmadik negyedévnek az átfogó energiája a Kejhekásza, az pedig egy érzelmi nyitást, egy új érzelmi dolgot jelent, és ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szép energia. Egy friss, új, mély, nagyon pozitív, nagyon szép energia, és ha jön júniusban a múltból valaki vagy valami, az azt jelenti, hogy a következő negyedévre az energiádat ezt nagyon feldobja, megújítja. Egy ilyen nagy energiabombát kapsz általa. És meg is lesz az eredménye, ugyanis júliusban az érmék 10-ese jön, ami a anyagi világban a megtapasztalható legmagasabb dologot jelöli. Tehát
legjobb anyagi pozíciót, a legjobb munkahelyet megtalálását, a legjobb üzleteket, ügyleteket, amit hozhat eléd, attól függően, hogy milyen hétköznapi dolgaid lesznek. A lényeg az, hogy júliusban ezeknek a kimenetele nagy valószínűséggel igencsak pozitív lesz a számodra, köszönhetően, hogy az egész negyedévnek a háttérenergiája, a kelyhekásza, hogy te érzelmileg is képes leszel beletenni magadat a dolgokba. És ha lehet fokozni az érmék 10-es energiáját, ami júliusra kijön, akkor fokozódik, mert hogy augusztusra megérkezik a botok hatosa, a sikerlapja. Tehát a júliusban jól mennek a dolgok, oda teszed magadat, jó döntéseket hozol, szuperül megy az egész minden, és akkor augusztusra meg bejön a gyümölcse, megérkezik, és nem csak, hogy bejön a gyümölcse is megérkezik, hanem még ezt mások is észreveszik, hogy wow, neked milyen jól összejöttek a dolgok, és ezt nem irigykedve fogadják, hanem örülnek neki. Tehát lehetséges, hogy itt például, amikor májusban ez a kiegyenlítődés lesz, akkor abban a tekintetben is kiegyenlítőnek benned az energiák, hogy képes leszel felismerni azokat az embereket magad körül, akik hát igazából akiket érdemes megtartani, akik örülnek az örömödnek, és nem irigykednek. És te ezzel a kiegyenlítődéssel akár arra is képes lehetsz, hogy azt mondod magadban, hogy jó, akkor azok az emberek, akik engem vissza akarnak húzni, akkor inkább azoktól eltávolodom, vagy eltávolítja őket az élet mellőled, de a lényeg az, hogy benned megszületik egy ilyen döntés, hogy akkor őket így távol akarom tartani magamtól, és ha ez így megszületik, akkor már az univerzum is tud segíteni neked abban, hogy eltávolítja őket. És mire a sikert kell ünnepelni, addigra már csak azok maradnak melletted, akik veled tudnak örülni. És szeptemberre itt van a botok királynője, aki a szenvedélyes, a evilági örömöket nagyon is meg tudja élni. Ugye ott úgy kezdtük az évet, hogy Kejhek királynője, aki érzelmileg tudja megélni. Itt szeptemberben már az anyagi síkon is be tudja teljesíteni azt az energiát, amit itt előtte te megdolgoztál érte, mert valaki jött neked ott júniusban, aki a múltból visszajött, és segített neked ezt az energiát megtalálni magadban, és te ezt ki tudod áramoltatni, és a botok királynőjeként végig is tudod nézni ennek az energiának a beteljesedését. És így jutunk el a negyedik negyedévhez, ahol a bátorság lapja jött ki, mint botok 7-es, tehát ez egyáltalán több, mint a botok 6-os. Botok 6-es egyébként máshol egy ilyen védekezős lap, itt a bátorságot jelöli, tehát a lényeg az, hogy neked lesz hozzá bátorságot, hogy megmutasd a szeptemberi botok királynője energiáját hosszú távon. Tehát ott bekövetkezik valamilyen olyan állapot az életedben, hogy te meg akarod osztani a szenvedélyedet, a kreativitásodat, az egész mindenedet a világgal, és az utolsó negyedévben pedig meg lesz hozzá a bátorságod, hogy ezt meg is tedd. Sőt, nem csak a bátorságod, itt októberben a végítélettel azt is jelelik, hogy támogatva is van, hogy ezt megmutasd. Megmutasd, hogy ki vagy te valójában, hogy mi van benned, hogy kihozd a világba azt, aki vagy, ami vagy.
és ezt föntről támogatják, hogy te egy újjászületésen mentél keresztül. Hát persze, hogy újjászületés, hát nézd meg, júliusban érméktízese, augusztusban a sikerlapja, szeptemberben Botok királynője, aki uralkodik a szenvedélyével, a tüzével, a lendületével a földi anyagi világban, ezzel ezeknek az energiáknak a megtestesülésével, és itt októberben pedig ennek hatására valami nagy változás is végbe mehet benned, és körülötted is. Tehát a te lendületed az másoknak bátorságot hoz, az másokat képes úgymond életet lehelni beléjük, és ez nagyon fontos lépés, hiszen égileg támogatva is van. Aztán novemberben olyan, mintha megijednél ettől a nagy pozitívumtól, és elkezded szabotálni magad. Elkezdesz azon agyalni, hogy ez hogyan lehetséges. Hogy hát ennyire nem lehetek jó. Tehát itt elkezded kétségbe vonni a saját képességeidet. Az a szerencse, hogy ez nem fog soká tartani nálad, mert a háttérenergia, a bátorság lapja, és ugye előtte a végítélet azért segít, és majd lesz ezek az energiák továbbra is itt novemberben, amik átsegítenek ezen az önszabotázs állapoton, mert hogy itt azért bekapcsolnak hitrendszerek is, hogy merre az anyukám azt mondta, merre a nagyapámnak ilyen mondása volt, hogy mi ezt így nem csinálhatjuk, meg egyébként sok munka kell ahhoz, hogy ezt csak úgy elérjem. Nem kell, ez a te teremtő erőt kell, ami itt megjön a kelyhek ászával, és be is érik a Botok királynője állapotnál, úgyhogy te itt az lesz a legjobb, ha nem szabotálod magad, hanem beleállsz a bátorság áramlatába, és valószínűleg meg is teszed, mert decemberben a érmék királya betalál hozzád. Nem egy lovag, nem egy jön-megy, nem egy szélvész lovag, nem egy szélvész apródocska, nem egy megbízhatatlan kelyhek lovagocska, hanem egy érmék királya, aki azért jön, hogy ezt az önszabotáló dolgokat az benned a helyére rakja. Aki azért jön, mert itt a Botok királynőjének az energiája, a kisugárzása, a szenvedélyessége, az rabulejti, és a világ végén is megérzi ezt az energiát, és ő megérkezik. Megérkezik az érmék királya, aki stabilan ott áll melletted, aki stabilan adja a hátteret a számodra, aki ott lesz akkor is, amikor egyébként te neked itt ez a önszabotáló pillanataid vannak, és ő fogja neked a kezedet, megtart téged azért, hogy túl tudjál lépni rajta. Ezt az is lehetséges, hogy így a végítélettel égi ajándékként kapod, mert ilyen is lehetséges. Úgyhogy ezek alapján én azt gondolom, hogy egy nagyon mozgalmas, önismeretet is igénylő olyan év vár rád, ahol célszerű logikusan is gondolkodni, célszerű az érzelmeidet használni, de mindenképpen célszerű tudatosan beleállni a dolgokba, és ha előveszed év közben ezt a kivetést például, akkor talán már érteni fogod azt, hogy most mit csinálj, vagy miért vagy úgy, például itt ennél
a kardok 9-es állapotnál, hogy ottan hagyatkozzál a megérzéseidre, vagy itt a kardok 8-asnál, hogy ne törődj te mással, hidd el, hogy te nagyon jó vagy, és csak menjél előre, és csináld. És itt az illúziók lapjánál, hogy ne foglalkozz vele, hogy az illúzió, örüljél neki, mert ez átsegít a nehéz helyzeteken. Szóval, hogyha ezt így meghallgatod év közben, akkor remélhetőleg segítséget ad neked arra, hogy meglásd, hogy most akkor éppen mi az, ami téged szolgál. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál és meghallgattad. Köszönöm, hogyha ha előveszed évközben újra, és megírod azt, hogy mi történt, hogy mennyire volt ez számodra sikeres, illetve mennyire jött be ez a dolog, és javaslom, hogy nézd meg a holdjegyedet, aszcendenset és a legerősebb bolygót, vagy ha nem tudod, akkor nézd meg a Vénuszod, mint a szerelem, az anyagiak bolygóját, amelyik jegyben van, és akkor annak megfelelő jegyhez tartozó 2025-ös előrejelzést. És nagyon jó 2025-ös évet kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok! Sziasztok! 2025-ös évre nézzük meg, hogy mire számíthattok, és ebben a videóban a nyilas jegyűek számára készítek előrejelzést. Minden olyan nyilasnak, akinek a napja a nyilasban van, a holdja a nyilasban van, az aszcendense a nyilasban van, vagy a legerősebb bolygója, ha nem tudja, mondjuk a Vénusza például, a Vénusz a szerelem és az anyagiakhoz kapcsolódó bolygó, de sok minden más is jelöl még, tehát ezeknek a jegyek is nagyon befolyásolják, és ezért célszerű mindegyiket megnézni. Tulajdonképpen valószínűsítem azt, hogy egy ilyen kirakásban a nyilas napjeggyel, például napjeggyel rendelkezőknek csak egy viszonylag kis százaléka vonatkozik rájuk, és a többi hónapban, vagy a többi energiában, vagy egy hónap bizonyos részében a másik bolygó energiái jobban fognak rájuk hatni. Úgyhogy főleg ezek a személyes bolygók, ezek nagyon dominánsak tudnak lenni, de mondom, a legerősebb bolygónak is nagy hatása van egy-egy ember életében. Úgyhogy kezdjünk is hozzá. Úgy készítettem el, hogy minden negyedévre egy-egy átfogó energiát kértem, és kiszedtem előre, mert elég soká tart így kikevergetni. Egy-egy átfogó energiát, és aztán havonta, minden negyedévben külön kértem minden hónapra. És kezdjünk is hozzá. Az első negyedévre az átfogó energia a sikerlapja, ami a korongok hatosát jelenti, de ebben a pakliban, amit én nagyon kedvelek, a sikerlapját. Tehát a nyilasok számára úgy indul 2025-ös év, hogy a háttérben garantálva van számotokra az, hogy jól alakulnak a dolgok. Akármibe is kezdtek, vagy akármit is csináltok, nem kell aggódnotok, összességében jól alakulnak, még ha hullámvölgyek is lesznek, a végén ti jól jöttök ki belőle. És ez a fajta pozitív hozzáállás mutatkozik meg a január hónapra érkezett bolondlapjával is. Tehát ez azt mutatja meg, hogy ez a bolond, hogy ne aggódjál, kezdjél bele, indulj el egy úton, egy új úton, és kezdjél bele, mert ott a mögötte, ott van a sikerlapja. Tehát a bolond is azt jelenti, hogy ő nem hülye, ő csak
mások számára érthetetlen. Számomra ez a bolondlapja pontosan ezt szimbolizálja, mert a képen azt látjuk, hogy a bolond ott van, de a háttér a sárga. A sárga az égieknek a színe, a napnak a színe, jól alakulnak a dolgok, a boldogságnak a színe, alul pedig a kék, az érzelmek, tehát az látszik az egészből, az egész lapból, az sugárzik, hogy ő pontosan tudja, hogy mit csinál, és egyébként meg nagyon erős a hite, mert ő bízik abban, hogy az univerzum támogatja őt, bízik abban, hogy a nap rásüt, hogy ővé a nyerőlap tulajdonképpen. És ott van a kutya, aki megugatja, hogy hová mész te bolond, de ő nem hallgat a kutyára, és nem hallgat senki másra, aki őt hova akarna inteni, mert ő tudja azt, amit a másikak nem, hogy ő sikerre van ítélve. És ezt mutatja a februárra érkezett Botok 4-ese is, hogy nem annyira bolond ez a bolond, hiszen a Botok 4-es a harmónia, a család, egyes esetekben ugye az ikerlánglapja, hogyha olyan környezetben van, de itt inkább ez a harmónia a család lapjával azt mutatja, hogy igen, igaza van a bolondnak, menjen csak, hiszen még ott is, februárban is támogatva van az az út, amin ő elindult, ott is nagyon pozitív dolgokat tapasztalhat meg. Egyes esetekben lehetséges olyan ünneplés is, olyan családi esemény is, ami jót hozhat, pozitív végkifejletet eredményez, úgyhogy nagyon szuper a február hónap is. És a március hónap a nyilasoknak a kardok 8-asát jött ki, ami az önszabotázs lapja leginkább, de csak azért, mert nem akarod látni azt, hogy lehet tovább menni. Olyan, mintha januárban elindulnál a bolonddal, tele lelkesedéssel, hittel, bizalommal, februárban meg is ünnepled ezt az egészet, de lehetséges, hogy az ünnepségen valaki elülteti benned a bogarat a fejedben, hogy ez csak múló dolog, te nehogy elhidd. És ez az apró mag, amit ők esetleg februárban ott elültetnek benned, az márciusra szárba szökken, és teljesen kétségbe esel tőle. De kérlek, ne tedd. Az negyedév energiája a sikerlapja. Ez azt mutatja, hogy ne engedj ennek az önszabotáló gondolatoknak, ne engedd meggyőzni magad másoktól, mert az az út, amint te elindulsz, vagy az a dolog, amit te elkezdesz ott januárban, az jó irányba visz, az téged, az neked pozitív dolgot hoz, és úgymond garantált a siker számodra, tehát ha te belevágtál ott januárban, akkor tartsál ki a saját gondolatod mellett, a saját lendületed mellett, és ne hallgass itt másokra semmiképp sem. Mert a második negyedévnek az általános vagy átfogó energiája a korongok hercege. A korongok hercege itt ugye az érmék apródja, és milyen érdekes, április hónapra is az érmék apródja jött ki. Az érmék apródja jelöli általában azt, hogy egy új dolgot tanulsz meg, egy új dologba kezdesz, egy olyan új dologba, ami eddig nem ismertél, ami valamilyen új megtanulását feltételezi, vagy annak az szükséges hozzá, de ez a korongok hercege, ez nem így néz ki. Ez úgy néz ki, hogy ott van nála a földgömb. Ott van nála egy dárdaszerű
vagy egy dáda hosszúságú jogarszerű valami, és rajta ül egy kocsin, amit egy nagyon erős bivaj húz. Tehát én úgy látom, hogy ez a negyedévben az a Korongok hercege azt mondja, hogy elkezdtél te valamit ott januárban, ami sikerre van ítélve, és a második negyedévben ez a bivajerős, szekéren ülő, segítséget igénybe vevő, uralja a földet és uralja a botot is, ez a herceg, ez viszi tovább a te dolgaidat. Elképzelhető, hogy itt áprilisban valami olyannal szembesülsz, ami új dolog megtanulását feltételezi. Tehát, hogy itt menet közben, hogy belekezd el január-februárban, akkor rájössz, és lehet, hogy ezért van itt a márciusban ez a kis letargia, vagy rossz érzés, hogy rájössz valamire, hogy hoppá, én ezt még nem tudom. És milyen jó lenne, ha tudnám. De ez csak áprilisig tart, mert áprilisban úgy döntesz, hogy oké, akkor beleállok és megtanulom. Mert tudod, hogy itt van a háttérben a tovább lendítő, a segítő energia, hogy haladjunk tovább. És májusra megérkezik az érmék hatos. Az érmék hatos, a kelyhek hatos, bocsánat. A kelyhek hatos az egy olyan dolog, vagy olyan személy, aki a múltból, az ifjúságodból, a gyerekkorodból, esetleg előző életből, esetleg egy lelkitársat jelöl, tehát egy olyan személy érkezik meg, aki, ugye, mint mondtam, a Korongok hercegével ő támogat, és a kelyhek hatosával megérkezik valamilyen olyan energia az életedben, ami ezt a fizikai dolgot érzelmi szinten is támogatni fogja. Tehát lesz egy olyan érzelmi energialöketed, ami hozzásegít téged ahhoz, hogy júniusban az uralkodó lapjával te úgy érezd, hogy te vagy a világ császára. Hogy mégiscsak megcsináltam, hogy mégiscsak sikerült, hogy látjátok, én tudom uralni az egész életemet, tudom uralni azt, amibe belekezdtem, és ezt mutatják itt a kelyhek hatosa és az uralkodó lapja, hogy kapsz egy kis segítséget, egy plusz energiát, egy kis nekilendülést, és mindjárt megtapasztalod, hogy milyen az a világ urának lenni. A harmadik negyedévnek az átfogó energiája a hold. A hold általában azt jelenti, hogy rejtett dolgokat, titkokat takar. Ez a hold viszont, ha megnézitek, ez sokkal inkább az egyiptomi piramisoknak a jelrendszerét mutatja. Van itt hegy, völgy, van itt víz, halak, érzelmek, de itt van az ördög szimbóluma is. Itt mutatom. Nekem ez az ördög szimbóluma, aki a szarvai közt a napot viszi. Tehát, hogy ez a hold, ez nem azt jelenti, mint a másiknál, hogy nekem most nem azt mutatja, hogy nem tudni, hogy hogyan alakul a harmadik negyedév. Sokkal inkább azt látom, hogy itt olyan kihívásokkal fogsz szembenézni, amelyek ősrégi energiákból fakadnak. És hogy mire gondolok itt? Hát július hónapra kijött a kardok királynője. Ő egy nagyon őszinte, nagyon logikus, nagyon a fejében lévő királynő, aki gondolkodik. Aki átgondolja a helyzetet. Mert
történhet itt valami, itt az uralkodás, tehát június hónapban történhet egy olyan dolog, ami hirtelen megváltoztat dolgokat, legalábbis a te fejedben mindenképpen, és kardok királynőjeként elkezdett analizálni az egészet, tehát elkezdett átgondolni. És nem biztos, hogy kellene átgondolni, de te aggyal gondolkodol. Ugye itt mi segített neked? Az érzelmek. Itt egy kejhek hatos, egy múltból jövő érzelmi impulzus volt az, ami tovább lendített, ami elvitt téged az uralkodóiba. De az uralkodó már nem egy érzelmes személy, ott már eléggé merev dolgok, tehát bemerevedés is lehetséges, és lehet, hogy ott elveszted pont azt az érzelmi impulzust, ami téged uralkodóvá tett. És így a kardok királynőjével pedig elkezded ezt így analizálgatni. És arra jutsz, hogy hóha, ez nem lesz jó így. Hóha, ez engem bánt, ez nekem rossz. Mert augusztusra a kardok hármasa jön ki, ami hát szívfájdalmat okoz. De kardok. Kardok volt a kardok királynője, kardok a kardok hármasa, és ezek csak a fejedben vannak. A hold itt nem a vizeket jelöli, mint ahogy ugye máshol a hold az nagyon sok víz van benne, például a szimbólumrendszerében. Itt nem. Itt minden más van benne, de ebben nem a hold, tehát nem az érzelmi bizonytalanság, a beláthatatlanság van, hanem valami egészen más. Itt sokkal inkább a kardok hármashoz vezető energiák az a túlzott gondolkodás, tehát túlagyalásnak a következménye lesz, amikor az érzelmeknek nem adsz kellő terepet, nem adsz, tehát nem egyensúlyozódnak ki az elme és az érzelem, az elme és a szív energiái nem egyforma erőt kapnak, és ez vezet téged oda, hogy te ezt úgy éled meg, és itt a lényeg, hogy te úgy éled meg, hogy ez neked rosszul esik. De csak rajtad múlik, hogy ezt másképp éld meg, mert ez az elméd szüleménye. És szeptemberben a diadal szekér azt mutatja a számomra, hogy erre valahol rá is fogsz jönni, hogy ezt csak te gondoltad túl, hogy ezt lehet másképp is gondolni, hogy ezt lehet másképp is látni, és beindulsz vele, megindulsz egy teljesen más úton, nem egy ilyen vágtató tempóban, és milyen érdekes, ugye a holdnál is az Egyiptomnak a szimbólumrendszerei jelennek meg, és itt a diadal szekéren is ott van a szfinxek, az egyiptomi kultúrkörhöz tartoznak, tehát mindenképpen összhangban lesz ez a negyedév veled, vagy te összhangban leszel ebben a negyedévben, csak hát mondjuk itt ezzel a kardok királynőjével és a kardok hármasával elképzelhetőnek tartom azt, hogy te a saját elméd fogjaként bejárod a síralomvölgyet, még nem eljutsz odáig, hogy fölülsz erre a diadal szekérre és megindulsz. És jó, hogy megindulsz, mert hogy mi következik? Negyedik negyedévben az átfogó energia, a korongokásza. A korongokásza, erre szokták azt mondani, hogy az univerzum megajándékoz téged egy olyan új lehetőséggel, ami hosszú távra szól, ami nagyon pozitív, ami nagyon-nagyon jó lesz, és elképzelhető, hogy pontosan azért, mert te fölmersz ülni arra a diadal szekérre, mindazon a elméd által végigment útnak a dacára, te fölmersz ülni, és mersz tovább menni.
és megkapod a lehetőséget. Megkapod a lehetőséget arra, hogy tovább is csináld a dolgaidat. És akkor itt érkezik be október hónapra az érmék 9-ese, ami egyébként a függetlenségnek alapja, de tulajdonképpen az érmék 9-ese az majdnem a legnagyobb anyagi, fizikai világunknak a bőségét jelölő lap. Úgyhogy ez az érmék 9-ese állapot azt mutatja, hogy mersz élni azzal a lehetőséggel, amit fölkínál számodra az élet, elmered fogadni, sőt, tovább megyek, gyümölcsöztetni is tudod. Hiszen egy nagyon gazdag, szinte a legnagyobb bőséget elérő állapotba leszel képes jutni, nem is olyan hosszú idő alatt. Gyanítom, hogy azért ennek köze lesz ehhez az évelei egészhez, hiszen itt júniusban még uraltad a világot, a világodat legalábbis, és utána történt a fejedben valami átmeneti zavar, és abból egy kicsi lejtőből kell visszajönnöd, és itt eléred az érmék 9-est, ami hát nem a legteteje, tehát nem tudsz még uralkodó lenni, de mondjuk egy hercegnő már tudsz lenni, vagy herceg. Tehát ezt mutatják a lapok. És akkor jön a november. Hát novemberben annyira jól érzed magad itt ezzel a érmék 9-es állapottal, hogy elkezdesz ragaszkodni. Na, itt a ragaszkodás az nem egy jó ötlet, nem csak itt, általában véve a ragaszkodás nem egy jó ötlet, mert az a birtoklással társul, és a birtoklás az egy olyan dolog, hogy azzal mindenképpen korlátozod azt a másik embert, akit birtokolni akarsz, a ragaszkodással pedig a saját energiáidat kötöd le, azt rögzíted egy helyhez, és nem engeded, hogy áramoljanak az energiáid. Tehát azért célszerű a ragaszkodásnak az elengedése, és bízni továbbra is abban, hogy te képes vagy elérni az uralkodói energiákat, mert így szabadon áramolnak az energiák. De mi következik decemberben? Egy kelyhek 4-es. Ha megnézed, itt májusban megérkezett a kelyhek 6-osa, egy régi energia, megtalál téged, ez lehet személy, vagy bármi, ami érzelmileg föltuningolt arra, hogy képes voltál magadat az uralkodói szintre fölhozni. És utána a diadalszekérnél megint történt valami, itt nem mutatja, hogy kifejezetten érzelmi energia, bár a hold ugye azért az tartalmaz némi érzelmi energiát, meg is kapod a lehetőséget, miután élsz ezzel a energiával, viszont decemberben jön egy érzelmi segítség, amit meg nem akarsz elfogadni. Itt a tanács az, hogy léci, gondold át azt, hogy mit csináltál ott májusban, amitől aztán berobbant az életed pozitív irányba. Mit csináltál ott? Mi volt az az érzés? És ha itt kapsz egy hasonló érzelmi impulzust, akkor gondolj bele, hogy te kaptál lehetőséget az univerzumtól, meg is élted annak a pozitív dolgát, hát most miért utasítod el, hogyha még érzelmileg is akar hozzá társulni valaki? És lehetséges, hogy itt azt gondolod, hogy mondjuk valaki azért akar hozzá társulni, feltételezem ebből az érmék 4-esből, hogy téged a te anyagi világodat valamilyen módon csökkentse, és nem akarod mondjuk éppen ezért az érzelmeit elfogadni,
De itt én ezekből a lapokból azt érzem, hogy nem biztos, hogy az veszélyt rejt számodra. Mindenképpen érdemes átgondolni, hogy tényleg akkora veszélyt rejt, vagy csak te vagy az, aki már beképzeled, hogy a nagy ragaszkodásodban, hogy te neked az nem lesz jó. Úgyhogy a nyilasok számára ez egy nagyon mozgalmas év lesz, tele rendkívül jó energiával. Lesz néhány feladat, amit meg kell oldani, többek között ugye ez a márciusi, aztán itt a július-augusztus is egy olyan feladatos dolog lesz, és majd az év vége is. Minden esetre úgy látom, hogy az univerzum támogatása az végig melletted lesz, csak rajtad múlik az, hogy ebből ki tud hozni a legjobbakat, és ha ehhez mondjuk igénybe veszed azt, hogy évközben is visszajössz és megnézed ezt a videót, és hát ha találsz benne egy olyan mondatot, ami segítséget ad neked, hogy ja, hát erre fölkészülhettem, és akkor már mindjárt másképp állok hozzá. Szóval, hogyha ilyen módon tud neked segíteni, akkor az nagyon jó lesz. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, ha megosztod a videót, ha visszajössz és megnézed, és találsz benne valami olyat, akkor azt megírod utólag is, azt is nagyon köszönöm. Úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok, sok sikert erre a 2025-ös évre, és sziasztok! Sziasztok! 2025-ös évre az oroszlánok számára megnézzük, hogy mi fog történni, mire számíthatnak, mire kellene felkészülni, és azt hogyan tegyék. Úgyhogy ez a videó az ő számukra készült. Minden oroszlán, akinek a napja, holdja, aszcendense vagy legerősebb bolygója, esetleg, ha nem tudja, akkor a Vénusza az oroszlán jegyben van. Érdemes mindegyiket megnézni azért, mert egy ember az rengeteg dologból tevődik össze, mint ahogy a mindennapjaink is sok apró, különböző részletekből tevődnek össze, ugyanígy vagyunk mi emberek is, és mindegyik energia, mindegyik bolygó más életterületünket irányítja, befolyásolja, ráadásul havonta, naponta, hetente, szóval állandóan változó, hogy melyik nap, melyik az erősebb, és ugyanígy van ez a születési képletünkben is, úgyhogy ezt lényeges volt, hogy elmondjam. És kihúztam előre, mert hogy nagyon sokáig tart így állandóan kevergetni és kirakni, úgyhogy úgy készítettem el, hogy vannak negyedévre átfogó energiák, amiket ezek a lapok jelölnek, és aztán havonta, hogy január, február, március, április, május, június, tehát így, és így is fogom értelmezni. Úgyhogy lássuk is, az első negyedévre vonatkozó átfogó energia, az az erőlapja, a botok 9-ese, ami más kártyákban tulajdonképpen védekezés lapot jelöl. De itt nagyon érdekes, mert rajta van a nyilas szimbólum és a nap szimbóluma ezen a kártyán. A nyilas az az erő, a kitartás, a hit, és a nap az pedig a pozitív energia, a támogatottság, a beteljesülés, a boldogság lapja, vagy szimbóluma. Így aztán tulajdonképpen ez a botok 9-es, ez tényleg egy ilyen erőt adó energiát jelöl ebben a pakliban. Január hónapra megérkezett a csillaglapja. A csillag, amely a gyógyulást jelenti,
de a reményeket is jelenti. Illetve olyan gyógyulást jelent, ami az érzelmünknek, az érzelmeinknek a megfelelő mederbe terelését. Ez a gyógyulás ugye lehet egy korábbi szívfájdalomból is, de, mint mondom, lehet a megfelelő mederbe terelés is egy gyógyulási folyamat, tehát lehet, hogy eddig túl szerettünk, túlságosan ragaszkodóak voltunk, túlságosan hamar kinyilvánítottuk az érzéseinket, és ez a csillaglapja jelölheti azt is, hogy így januárban valami ilyen energiák hatására elkezdjük ezt megérteni, átlátni, hogy egy-egy kapcsolatunk azért alakult úgy, ahogy, mert mi ott valamit érzelmileg nem az optimális módon kezeltünk. Azzal, hogy rálátunk így magunkra, azzal, hogy felismerjük ezeket a dolgokat, ezzel tudunk oldani bennünk lévő gátakat, feszültségeket, elakadásokat, és ezzel tudunk rajta változtatni is, és ez a változtatás hozza majd meg a gyógyulást, azt a fajta gyógyulást, hogy egy idő után tudni fogjuk azt, hogy milyen helyzetben mi az, ami hasznos, követendő, optimális érzelmi megnyilvánulás például. Februárra vonatkozólag kijött a Botok 2-ese, ami tulajdonképpen egy várakozást jelent. És én itt azt érzem ebből, hogy januári gyógyulási energia, az nem fog olyan gyorsan történni. Hát maga a lap is az egy hosszabb távon végbe menő változásról beszél, és itt még a Botok 2-esével februárban azt mutatják, hogy ne légy türelmetlen. Jó úton haladnak a dolgok. Te tudod, hogy merre szeretnél menni, mert kinézted már magadnak, a kezed alatt a bot, a képen is látható, már virágzásnak indult, vagy fejlődésnek indult, átalakulásnak indult. Februárban ugye már kezd újabban ébredezni a természet is, tehát ne légy türelmetlen, várd meg, amíg megérkezik az a pillanat, amikor te már igazán jól érzed magadat, és addig is bátran tekintsél a jövőbe. Tehát addig is legyenek terveid, addig is gondold végig ezeket a dolgokat, amire vágysz, amit szeretnél, amit tervezel, amit tavasszal beindítasz. Márciusra vonatkozóan már megjelenik a Botok 7-es. A Botok 7-es a tavasznak az első hónapjára, tehát a márciusra érkezik, ami tulajdonképpen még egyfajta védekezést is jelent, mert lehetséges, hogy olyan terveket kovácsoltál itt februárban, amelyek nem biztos, hogy figyelembe vették a másiknak az érdekeit. Túlságosan eszményi célokat, vagy túlságosan idealista célokat is meg kigondolhattál itt a várakozás a Botok 2-es lapjával, és ez némelyekben ellenszenvet vagy indulatot is keltett, és itt a márciusi Botok 7-es lapjával lehetséges, hogy ez ellen meg kell védeni magadat, de én úgy gondolom, hogy ez sikeres lesz. Tehát sikeresen meg tudod védeni a saját álláspontodat, bármi is legyen az, bármilyen érett területen, mert a negyedév átfogó energiája az erő, tehát és ott fönt a nap az annyira erőteljesen mutatja, hogy lesz hozzá erőd, bátorságod, kitartásod, hited, mindahhoz, amit te eldöntöttél, és lehetséges, hogy ez a januári gyógyulás energia az fogja hozzá az alapot szolgáltatni. És így lépsz át majd a második negyedévbe, ahol
a második negyed évbe, ahol a kardok hercegnője érkezett. A kardok hercegnője ebben a pakliban tulajdonképpen egy nagyon sötét megközelítést mutat. Tehát, hogy olyan, mintha ő neki a sötétséggel kellene megküzdenie, de kardok, mint gondolatok, kardok, mint logika, kardok, mint őszinteség. Tehát én azt gondolom, hogy itt a második negyedévben a támogató energiának pont ez lesz a lényege, hogy az eszeddel, a gondolataiddal, az őszinte megnyilvánulásaiddal tudod saját magadat előbbre rendíteni, illetve ez az energia fog téged segíteni. Mert áprilisban kijött az akasztott ember, amikor úgy érezheted, hogy elakadt az életed. Úgy érezheted, hogy valahogy nem mennek a dolgok, valami nem teljesen jól van, és ide szükség lesz ez a kardok hercege energia, tehát, hogy logikusan gondold át, mielőtt kétségbe esnél, mielőtt magadba zuhannál, azt támogatja ez a kardok hercege energia, hogy gondold át, ne esd kétségbe, van megoldás, képes vagy megtalálni, lehet, hogy az eddig megszokottól eltérő nézőpontból kell nézned a dolgokat, de neked sikerülni fog, mert a támogató energia pont erről szól. És májusra azt mondják, hogy a szerelem hónapja, és megérkezik a kelyhek királya. A kelyhek királya, aki uralja az érzéseit, aki képes megmutatni az érzéseit, aki már nem csak udvarolni jön, hanem hosszú távra akarja neked adni az érzéseit, és vagy te leszel ebben az állapotban, mert logikusan átgondoltad előző hónapban a helyzetedet, és beláttad, hogy te neked ez egy nagy érzelmi támaszt ad, amire jöttél, vagy jön az életedbe egy ilyen kelyhek királya, valaki, aki ezt az érzést hozza számodra, ezt a támogató érzést, és ez fog neked segíteni abban, hogy túllépjél ebből az akasztott ember energiából. Mert júniusban az érmék hármasa az együttműködés lapja, és én most itt ebből határozottan azt érzem, hogy ezzel a kelyhek királya energiával képes leszel egy konstruktív munkára. És ez nem biztos, hogy feltétlenül csak munkát jelent, hanem lehetséges, hogy érzelmi munkára. Tehát, hogy te is képes leszel érzelmileg vele kapcsolódni, úgy együttműködni, ahogyan mindkettő számára nagyon pozitív, nagyon jó eredményt hoz ki, és ez a június, ez egy nagyon produktív hónapnak ígérkezik. Még akár az is lehet, hogy munkaterületén új munkahely felé kacsintgatsz, ami az érmék hármasával bizakodásra ad okod számodra, de ha csak egy sima együttműködés családon belül, vagy ismerősökön körében, akkor is nagyon pozitív támogatást ígérő lap. És akkor eljutottunk a harmadik negyedévig. A harmadik negyedévnek az átfogó energiája a kelyhek hercege. Az előbb ugye a kardok hercege volt, aki ésszel, és itt pedig már jön a kelyhek hercege, aki az érzelmekkel támogat téged. Bár itt ez a kelyhek hercege, ez nagyon érdekes, mert
az érzelmek felett repül, egy olyan, mintha egy levegőben suhanó kocsin ülne, ami az érzelmek tengere felett, most nem tudom, miért jött az, hogy radarzónán kívül repül, tehát olyan szinten fog ő számodra támogatást nyújtani, hogy azt te nem is biztos, hogy észreveszed, mert radarzónán kívül lesz. Tehát nem érzékeled a valódi támogató erejét, ugyanakkor mégis ott lesz, mert nyomatékosítva van. Itt a Kejhek apródja, aki a Kejhek hercegével azonos lap, tehát mindenképpen kapsz érzelmi támogatást az életedhez. Nem lesz túl nagy, mint mondtam, itt határozottan azt éreztem, hogy nem fogod érzékelni. És emiatt lehetséges, hogy úgy fogod érezni, hogy téged így érzelmileg mindenki magadra hagyott, és nem támogat senki, pedig hát láthatjuk, hogy például ebben a helyben is ott van a hal, és rád vigyorog, de te nem értékeled, hogy már a kezedben van a célod. Mert ugye általában, ha az ember horgászni megy, vagy akkor a halat akarja kifogni, illetve az is lehetséges, hogy nem halat akartál fogni, hanem csak vizet akartál merni, és víz helyett hal került a kelyhedbe, és valami olyanra is lehet, így egyeseknél, hogy nem azt adja az élet, amit te szeretnél, és ezért te mondjuk nem akarod észrevenni annak a jó oldalát, amit kaptál, pedig van jó oldala, hiszen a halat meg lehet enni. Jó, hát nem lehet meginni, de ha megeszed, akkor mégis folyadékhoz jutsz, mégis érzelmet kapsz általa, de az is lehet, hogy ez a hal például a kívánság teljesítő aranyhalacska, csak te rá se nézel. Mert itt a augusztus hónapra a Kejhe kötöse jött ki, a gyász hónapja. És amit mondtam, tehát lehet, hogy észre sem veszed, hogy ez a hal mi mindenben tudna neked segíteni az érzelmeid feldolgozásában, de úgy általában véve is az életedben, mert te azt nézed, hogy mit nem kaptál meg. Mi az, amit te szerettél volna, és nem az jött. És megint itt azt érzem, hogy ami nincs, azt látod. Arra fókuszálsz, hogy mi nincsen. Milyen jó lett volna, ha az történik. Milyen jó lenne, ha ez lenne. De nem az van. És próbáld meg azt látni, ami van. Nem nagyon fog sikerülni, úgy tűnik én nekem, mert szeptemberre a Kardok 10-ese jött ki, ami viszont azt mutatja, hogy ebben a gyász állapotodban képes leszel odáig menni, hogy saját magadat leszúrod, vagy esetleg úgy kommunikálod ezt a gyászodat, ezt a fájdalmadat, hogy másoktól kapsz ilyen választ, amit te így hátba támadásnak fogsz érzékelni, és ez nem annyira, nem fogod jól érezni tőle magadat. Na most itt így például ez a előre jelzés, ez pont erre való, a 2025 évre, pont erre való ez az előrejelzés, hogy lehetséges energiákat megmutatjuk. És neked módod van, akár már itt júliusban azt mondani, hogy jó, történik bármi, én a jó oldalát fogom nézni. Nem hagyom magam bele süppedni a gyászba, a fájdalomba, nem fogom a kidől kelyheket nézni, hanem
hanem én úgy döntök, hogy meglátom az életnek a jó oldalát. És ha így döntesz már itt, július-augusztusban, akkor szeptemberben elkerülheted ezeket a dolgokat. Mert például mondok egyet, hogy júliusban elmész nyaralni, és egyébként nagyon szép helyre mész, nagyon jól is alakulnak a dolgok, de van egy momentum, például, hogy egyszer egyik reggel, mikor felkelsz, akkor valami olyan állat van a szobádban, amit te félsz tőle, és ez az egészre rányomja a bélyegét, és innentől kezdve azt mondod, hogy az egész nyaralás rossz volt. Pedig csak az egy reggel volt rossz. Na most, ha hajlandó vagy változtatni a nézőpontodon, akkor mondhatod azt is, hogy tök jó volt a nyaralás, viszont egyik reggel egy olyan leckét kaptam, hogy szembe kellett néznem félelemeimmel. És én megtettem. És én szembenéztem, és nem hagytam magamat az, hogy eluralja az egész életemet, az a picike kis félelem. És innentől kezdve hazajössz, nem azt fogod mesélni, hogy rossz volt, és mindenki azt mondja rád, hogy te mennyire nem tudod értékelni, hogy merre jártál, hogy milyen szép helyen voltál, mert te leragadsz ilyen apróságnál, hanem azt mondják, hogy mondjuk veled örülnek, hogy tök jó, hogy kipihented magad, tök jó, hogy ilyen szép helyen jártál, és a fotókból is látszik, hogy csodás helyen voltál, tehát így tudod átalakítani az előrejelzésnek megfelelően például, hogyha erre ez így eszedbe jut, akkor a saját életedet is így tudod megreformálni, és például itt visszautalok ugye a januári csillaglapjára, hogy ez a fajta gyógyítás itt is meg tud nyilvánulni. És akkor elérkezünk a negyedik negyedévhez, ahol a kejhekásza, az uralkodó energia. Hát a kejhekásza az a legcsodálatosabb érzelmi megnyilvánuló, beteljesülést hozó energia. És itt ugye októberben folytatódik még ez a kardok 10-es energiá a kardok 8-as lapjával. Ha nem tudsz így változtatni, akkor még októberben is rajtad lesz ez az önszavatálló energia, a példánál maradva, tehát hogy a rossz dologra fókuszálsz, és nem látod meg a jót, de azért van itt a kejhekásza általános támogató energiaként neked, hogy azért csak előbb-utóbb ez a kejhekásza nagyon boldog, nagyon jó dolgok, amik ott veled történhetnek, azok legyőzik benned ezt az önszabotálást, és nem utolsó sorban novemberben megérkezik a végítélet lapja. A végítélet, ami hát az univerzum támogatását is jelenti, és aki neked riadót fúj, hogy hello, ébresztő, ne állj bele már az önsajnálatba, mert nem ezért adtuk a kejhekásza energiáját. Nem ezért van itt ez mindent is megkaphatsz, amire vágysz, ha hajlandó vagy kinyújtani érte a kezedet. Tehát, hogyha ezt így képes vagy elfogadni, akkor a november az már nagyon jól alakulhat. És bár itt decemberre a Botok 10-es lapja jött ki, én itt most határozottan azt érzem ebből a Botok 10-es lapból, hogy nem felveszed ezeket a terheket, hanem hogy éppen ellenkezőleg a végítélet energiája, a kejhekásza energiája, tehát hogy az univerzum támogatása mind a fizikai síkon, a végítéletlapjával, a kejhekászával pedig az, hogy érzelmileg olyan energiákat kapsz, ami lehetővé teszi számodra, hogy végre ezt a típusú hozzáállásodat, az élethez való hozzáállásodat, ahol a negatív dolgokat látod meg először, és nem a dolgok jó oldalát, tehát ezt le tudod rakni.
És tulajdonképpen januárban ezzel indultunk a csillaglapjával, és decemberben pedig azzal végzünk, hogy beteljesedik az a januári gyógyulás energia. Tehát így összefüggéseiben nézem, akkor ez a 2025-ös év számodra a hónapok, különböző hónapokban a gyógyulás különböző stádiumait mutatják meg, hogy hogyan dolgozott fel magadban a saját életedet. Ez szólhat úgy is, hogy tudatosan ráfókuszálsz az önismeretre, de ha nem teszed, akkor is, mivel itt vannak nagy arkánumok, tehát a csillaggal indul, a második negyedében az akasztott ember, a negyedik negyedében a végítélet, ami egyfajta kikényszerítő energia. Tehát itt mondhatnám, ha akarod, ha nem, ez az év neked arról fog szólni, hogy tedd rendbe magadban a negatív szemléletedet, fordítsd át pozitívvá, lásd a dolgok szépségét meg, akkor is, hogyha igen, minden nap történhetnek és történnek is olyan dolgok, amelyek elronthatják a napodat, de ne arra fókuszálj, és ezt megtanulni, ezt nem egyszerű, de itt most azt mutatják az oroszlánok számára, hogy a 2025-ös évben ez az ő fő feladatuk, és ezt különböző módokon, különböző tapasztalások során meg fogják oldani. Az kezdő uralkodó energia az erő, tehát lesz hozzá erőd, hited, kitartásod, türelmed, kapsz hozzá támogatást. Én összességében nagyon pozitívnak látom ezt az évet, főleg így a végkifejlettel, hogy meg tudsz szabadulni a terheitől. Úgyhogy kívánom, hogy így legyen, kívánok neked sok erőt, kitartást, és minden jót. Köszönöm, hogy itt voltatok, megnézitek, a lájkolsz, feliratkozol, ha évközben visszajössz, és némi megerősítésre vágysz, és mondom, nézd meg a többi egyedet is, hát ha azokban még olyat találsz, ami még plusz energiát, plusz erőt ad a számodra. Sziasztok!